35 évvel ezelőtt hoztam azt a döntést, hogy minden hónap első szombatján kinyitom a völgyet. Ez még nem is volt az enyém ez a hely. 35 évvel ezelőtt a kommunizmus volt, Kádár János volt ennek az országnak a értem már akkor. Ön már ért akkor. Hát én akkor voltam 28 éves, tele álmokkal és tervekkel. Az általam kezelhetetlen ló berohant velem a völgy belsejébe, mert akkor én már a lovasiászatot kezdtem próbálgatni. És egy hazatalálás élmény volt, ez a Zselic. Hogyha elnézünk arra, a Somogyi dombságot látjuk, Lankák, az a határfolyó, az a híd, ahol átjöttünk, és ebben az irányba pedig kezdődik a Zselic. Talán ez az első ilyen állomás, a völgy. És ez egy 1000 négyzetkilométer, csodálatos ez a terület, a Bárdudarnoki Állami Gazdasághoz tartozott, de kivonták a művelésből, mert a kombájnnal nem lehetett aratni, a nagy gépekkel nem lehetett szántani, hála Istennek, és ez gyakorlatilag elbokrosodott. Nyilvánvalóan a két világháború között minden ilyen területet szántottak, és minden ilyen területet megműveltek. De ez parlagon hevert ez a terület, és akkor, amikor a rendszerváltozás megtörtént, akkor sikerült megvásárolnom magát a területet, és 35 éve építgettem, és 35 éve folyamatosan folynak ezek a beruházások, nagyon lent kezdtem, nagyon a szegénységből kezdtem, nagyon, nagyon egyszerűen a használt aró, a használt MTZ, tehát végigjárja az ember azt az utat, ami kell, de ez nem egy ökológiai gazdaságként indult, hanem a lovasiászat szolgálatában. Pálya kellett, lovasiász pálya kellett, a lónak legelő kellett, és minden, amit itt látnak, az nem az ökológia köré szerveződött, nem az önfenntartás köré szerveződött, hanem a lovasiászat köré. Ez volt az első. A ló volt az első, ami megjelent, és a ló megjelenése az hozta az első olyan kulcsmondatot, ami így hangzik, hogy tartsd a jószágot természete szerint. Ez egy nagyon fontos dolog, és ahogy ezt a lónál meg tudtam valósítani, és létrejött a ló természetes tartása, természetes tartásából következő természetes lókiképzés, aminek kiváló apostolai vannak, és Monty Roberts személyes jó barátom, aki édesapám korabeli kiváló szakember. Többször járt nálam, én voltam nála az Egyesült Államok beli farmján. Tehát összeállt nagyjából az az alapgondolatiság, ami köré aztán egy ökológiai rendszer föl tudott épülni. Nyilvánvalóan most már sokkal többről van szó, mint a lovasiászatról, hiszen ez alatt a 3,5 évtized alatt kirajzolódott a vágy arra, hogy egy önfenntartó rendszert hozzak létre, ami jelen pillanatában alkalmas arra, hogy önfenntartó rendszerként működjön, de jelen pillanatban még nem funkcionál így, hiszen ha valaki tudja, hogy mit jelent az önfenntartás, akkor ön azt tudja. Most még egyszerű beszaladni a boltba, és hogyha valami nincs, azt megvenni, de bármikor át tudunk állni. És ezt majd végig fogom mutatni. Az, hogy én hogy kezdtem el gazdálkodni a természettel, az úgy történt, hogy én igyekeztem őseink tudását és tapasztalatát felhasználni, amit évezredek alatt halmoztak föl. És hogyha kinézünk erre a területre, akkor azt látjuk, hogy ilyen kis lagunák, szigetek vannak. Igen ám, de 15 évvel ezelőtt egy nádas volt, száraz lábbal itt nem lehetett átkelni nyáron se. Egy ilyen területet általában úgy oldottak meg, hogy egy keresztirányú árokkal leszárították, és mondhatom azt, hogy lecsapolták, és akkor egy szántót hoztak létre, vagy egész egyszerűen kihasználták ennek a területnek a mélységét, és egy halastavat hoztak létre, mint ahogy azt a túloldalon lehet látni. Én azt mondtam, hogy nézzük meg, hogyha a lagunákat hozok létre, amit ezek a modern, nagy teljesítményű földmunkagépek lehetővé tesznek, hogy 6 méter szélességbe, 2 méter mélységbe kiszedik az iszapot, és ezt a kitermelt iszapot szétterítik, és ezzel a kitermelt iszappal szigeteket hozunk létre, és lagunákat. És létrejött ennek a területnek a jelenlegi formája, és szolgálja magát a rendezvényeket, hiszen itt két évente világbajnokság van. Az idén zajlott le 16 ország részvételével egy világtalálkozó és egy világbajnokság, jövőre országos bajnokság lesz, de mindenképpen ez a terület ad otthont a sátorozóknak, a jurta táborosoknak és a lovaknak. És az a külső rész, ami szintén a lagunából kiemelt földdel lett föltöltve, az a parkoló. Tehát a megérkező vendég beáll a parkolóba, ezen a földsáncon keresztül, anélkül, hogy keresztül gázolna a sátrokon vagy a jurtákon, be tud jönni a völgybe, és meg tudja tekinteni a programot, ami ugye ez a minden hónap első szombatja, amit már 35 éve működik. Egyre több a látogató, és egyre inkább szakmai irányú a látogató, mert érdekli őket.
ez a fajta gondolatiság érdekli őket a lovasijászat, és de legfőképpen az, hogy a hagyomány és a modernitást az hogyan egyeztethető össze, vagy hogy tudjuk egyensúlyba állítani. Pont Jászberényben Hagyomány és modernitás című előadásán találkoztunk először személyesen, nem is De én már a videóit láttam, ismerem a tevékenységét, tehát azért az ismeretség az korábbra nyúlik vissza, de pontosan így van, ott találkoztunk először, hiszen a 21. századi ember számára azért ez egy nagyon nagy kihívás, hogy hátat fordít a hagyományainak, és a modernitás irányába fordul, vagy megijedve ettől a modernitástól visszaregresszál, hátat fordít a jelenkornak, és inkább kinéz magának egy általa szimpatikusnak gondolt történelmi kort, és oda beregresszál. Én nagyon fontosnak tartom azt, hogy a történelem az élő legyen, a hagyományok élőek legyenek, azok a hagyományok, amiket föl lehet tartani és lehet használni, és legyünk modernek. Itt a modernitás és a hagyomány nagyjából azonos súllyal van, mert én igyekszem minél messzebb nyúlni a hagyományokba, és igyekszem minden lehetőségét a mai civilizációnak felhasználni. Tehát így jönnek létre ezek a rendszerek. A víz, ami táplálja, az a talajvíz egy része, másrészt pedig ez a völgy, ez egy 15 hektáros töltsér, és minden egyes esőcsepp, ami ide beesik, azt én nem engedem el. Minden ez itt egy kisebb ökológiai csoda, mert a szántóföld van szerintem a legtöbb ilyen helyen, egy semmit nem érő szántóföld, általában a kisebb része halastó, de ezt a fajta ökológiai rendszert én még sehol nem láttam. Ez nagyon könnyen kivitelezhető. Nem mondom azt, hogy nem igényel anyagi áldozatokat, de a jelen, hát ezt régen kézzel ásták ki. Hát azt az ártéri vízgazdálkodást, amit őseink 2-3 ember öltő alatt érkezésük után a Kárpát-medencében megvalósítottak, azt mindent kézzel csináltak. Most viszont itt vannak ezek a nagy teljesítményű gépek, és ezeket a mocsaras részeket át tudjuk alakítani lagunává. A lagunákról még azt kell tudni, hogy fele víz, fele pedig hal. Most amiatt nem látunk hínárt, és amiatt nem látunk sást, hogy én az Amurt betelepítettem, az kitisztán tartja. A vízimadarak a lábukon behozták a kárászt, és sajnálatos módon a törpeharcsát, így van. És aztán még bele telepítve pont. Gyakorlatilag egy ökológiai rendszer. Nekem van 100 darab parlagi libám, amit 14 évvel ezelőtt hoztam vissza a természetbe. Jól érzik magukat. És ennek a százas kolóniának a fele az kiköltözött. A nappalokat kint töltik, de éjszakára visszajönnek, mert a szigeteken tudnak túlélni. Minden rendben van, Áron? Jó, és akkor nagyon köszönöm. Pénteken jön legközelebb. Viszlát. Jó, köszönöm, minden jót. Ez a srác 1990-ben 14 éves gyerekként járt ide. 1990-ben, még itt együtt lovasijáztunk. És aztán kikerült Angliába, családot alapított, és most 30 év után, ahogy megvetette a lábát kint, a nyári szabadságát azt itt tölti, lovasijászik, és létrejött már London közelében egy lovasijász közösség. Ami számomra a közösségeknek a legfőbb csúcsa, hogy elérte azt, hogy egy nagyjából világszínvonalú és a világ szinte minden pontján megtalálható közösség, ami az ön nevéhez köthető, illetve a tevékenységéhez. Igen, mert jó a példa. Tehát ragadós a példa. Maga a lovasijászat az nem csak a lovasijászatot terjesztette el, hanem a magyar kultúrát is elterjesztette, hiszen 34 nemzetközi bíró van a világ különböző részén. Én rengeteget utazom, mert én pályákat adok át, most nemrég eljöttem meg Kanadából, de Szaúd-Arábiába kezdtem az évet, és most megyek Kuwaitba, megyek Maléziába, megyek Angliába, megyek Lengyelországba, ezek az előttem lévő utazások, és én nem csak a lovasijászatot viszem, hanem ezt a kultúrát is, amit másolnak. Tehát hasonló, egy Kanadában is van egy völgy, vagy van egy terület, és a kanadai tulajdonos, vagy a maléziai, maláj tulajdonos megpróbál valami hasonlót létre. Azért nagyon érdekes pont ez a maláj történet, mert 10 évvel ezelőtt járt nálam ez a fiatalember, nagyon nagy lelkesedése, és aztán eltűnt, nem hallottunk, láttunk fel 10 éven keresztül. Majd most megérkezett, és elővette a telefonját, és mutatta a fotókat. Vásároltam egy területet, a területen van tó, a tóba itt vannak a bivajok. 100 darab libat felsorolta, gyakorlatilag lemásolt minden, és mutatta, hogy itt meg van építve a lovasijász pálya, és az idén menjek át, és szeretne nemzetközi bíró lenni. Ez egy nagyon jó példa, és a lovasijászaton keresztül, mint hordozó eszközön keresztül a világ minden részére el tudott jutni. A kérdés az, hogy önmagában vajon ennyire exportképes lett volna.
a dolog. Szerintem nem. De azáltal, hogy ezt a lovasi jászatra fölfűztük, így nagyon messzire el tud jutni. Kína, Dél-Afrika, tehát most aztán hosszasan lehetne sorolni. Minden állattal egy szoros személyes kapcsolatban vagyok. Amikor ezek a parlagi ludak megérkeztek ide, akkor azok, akik a szárazföldön éjszakáztak, elvitte a ragadozó. Csak azok maradtak életbe, akik a szigetre beköltöztek. Igen ám, de jött a tél, és a tónak a jegén télen bement a ragadozó, és gyilkolta őket a szigeten. Akkor létrehozták a lihogót. A lihogó egy lék a tó közepén, amiben rugdalják a vizet, és úszkálnak, nem engedik befagyni, és ott túl tudnak élni. Igen ám, de ha nagyon hideg a tél, napközben kijönnek legelni, akkor mire este mennének vissza, befagy. És nekem egy olyan személyes kapcsolat van az összes libával, hogy nekem egy nap alatt ezeket a libákat zárt helyre kell vinni. Akkor, hogyha tartósan hosszú mínuszfokok vannak. Na most, hogy milyen klímaváltozáson mentünk keresztül, 3 éve ezeket a ludakat nem kellett zárt helyre vigyem. Még egy dolog történt, a 100 libára a téli hónapokra ide költözött 100 vadkacsa. És maradtak is itt. Igen, most már szivárognak vissza lassan ősszel, mert itt lesznek 100-an télre. Ugyanis amikor kimennek a libák nappal, ők napközben is fönntartják a lihogót, és nem tud befagyni. Tehát létrejött egy csodát a szimbiózis. Ott megfáradt bivajokat látunk a tó túloldalán, illetve két szürke marhát, akik csodálatosan passzolnak ebbe a tájba, és hát nyilvánvalóan ezt az ősi energiát jelenítik itt meg, ami a magyarságot jellemezte. És látszólag nagyon jól érzik magukat a ludak is, a bivajok is, és a szürke marhák. És a lovak, nem nyilvánvalóan. Hát az alapelv, hogy tartsd a jószágot természete szerint, ez boldog állatok megjelenését hozza magával. A kínaiak rájöttek arra, hogy a tárgyaknak komoly szerepe van az életünkben, nem csak a tárgyaknak, hanem a tárgyak elhelyezésének is. Én viszont rájöttem arra, hogy semmi nem ér annyit, mint egy boldog élőlény. Tehát azok az állatok, akik jól érzik magukat, akik a saját életüket élik, egy szürke marhának, egy bivajnak olyan kisugárzása van, ami az ember tényleg a lényükben fürdi. És itt van még egy malacka. A malacka vissza somfordát? Jó van. Abszolút társállatok, vagy gazdasági jelleggel is vannak tartva? Nyilvánvalóan az a táplálék kiegészítése, de nagyon óvatosnak kell lenni, mert a libák azok monogámok. Egy életre választ magának társat. Ez nem úgy van, hogy fogok egyet és elvágom a torkát, mert egy közösség, tehát azt nagyon kell ismerni, az idén születetteket, vagy a közül kiszeregetni. Egy ilyen rendszerbe élni, az sokkal magasabb szintű tudást és intelligenciát igényel, mint azt, hogy én a szupermarket polcáról leveszek valamit, mert ez nem úgy van, hogy fogom és levagdosom őket. Hát nyilvánvalóan tudatlanul, mikor elkezdtem, így indult nálam is ez a dolog, de most már azért nagyon figyelek arra, hogy ezt a közösséget, ezt ne bontsam meg azzal, hogy itt lemészárolom egy jelentős részét, de ez a 100-as libaállomány az azért lehetővé teszi a táplálék egy jelentős részét. Ahogy mondtam, a tavak tele vannak hallal, és aztán van itt zöldséges kert, van itt az ég, jött a világon minden. A kuvaszoknak, a mudinak azért komoly szerepe van abban, hogy ezek most jönnek be ugye egy kicsit fáziskéséssel a kintiek is. A mudi nekem is van rendet és fegyelmet tart. Nagyon a gazda szeretem. Szeme, amikor úgy van, a gazda szeme. És hát a két kuvasz meg eltöri a gerincét a rókának. Tehát, sajnos nekünk tegnap előtt a komondorunk elpusztult, úgyhogy most éppen majd kuvaszt fogunk felvételiztetni hamarabb. Hát ezek csodálatosak. 3 vannak, éjszaka abszolút vigyázzák a tanyát. Ezeket az élelmiszer önellátó rendszereket fenntartani, ez egy harc, egy folyamatos, kemény jelenlétet és tudást igényel az ember részéről. Akkor, amikor a szavak eltérnek eredeti jelentésüktől, akkor egy kultúrának a lesüllyedését látjuk. A paraszt, amikor ez egy ilyen szitok szóvá vált, az egy kultúrának a mélyrepülését kezdte jelenteni, hiszen a paraszt elképesztő tudással és intelligenciával kellett, hogy rendelkezzen. A paraszt az az ember, aki a jéghátán is meg tud élni, aki mindent is tud. Tehát nem csak az állatokhoz, a növényekhez kellett, hogy értsen, hanem teljes szimbiózusban kellett, hogy legyen a környezetével.
Hát műparaszt vagyok én ezekhez az emberekhez képest, de ott a tudás az valami egészen elképesztő. Az első ökológusok tulajdonképpen azok a paraszt emberek, akik egy önellátó falut életben tartott. Hát most gondoljon bele abba, hogy a paraszti sorból hányan emelkedtek föl tudományos rangra. És váltak akár atomfizikussá, váltak akármilyen tudóssá. Na most ez régen nem volt meg, ezek az emberek ott maradtak. Tehát a parasztság az nem egy buta réteg volt, hanem egy hallatlan intelligens réteg, és akiből ma, vagy 100 évvel megelőzően a paraszti sorból, vagy a vidéki sorból ki tudott emelkedni az intelligencia tudása révén, az ott maradt. És azokat a fejlesztéseket, a nemesítéseket, azt a tevékenységet, ami az állattartás, ezek a hallatlan intelligens emberek vitték tovább, és köszönhetjük nekik az ártéri vízgazdálkodást, a Kárpát-Venencében élés tökéletes harmóniáját azért ezeknek az embereknek köszönhetjük. A Papp Lajos professzor úr fogalmazott ugyanígy, hogy ha egy paraszt gyerek akár régebben, akár ma elindul az életbe, és orvos akar lenni, tudós akar lenni, akkor megvan rá a lehetősége, mert nyitott a gondolkodás módja. Még egy dolog fontos, az iskola. Klebersberg Kunónak köszönhet. Létrejött egy olyan iskolarendszer, hogy mindenki hozzáférhetett a tudáshoz, és szerintem ez ontotta a Nobel-díjasokat és a különböző eredményeket. Most az, hogy ez vajon a mai Magyarországon mennyire működik, bennem azért vannak kérdőjelek, de mindenképpen, ha veszünk egy optimális tudást, akkor erre lehetőség van. De mondanék egy olyan adatot, ami ezzel szembe megy. A legutóbbi felmérések azt mutatták, hogy a vidéki fiatalok fizikai állapota rosszabb, mint a városiaké. Most gondoljon ebbe bele. Tehát ez sose volt. A városi ember az mindig tápos volt egy vidékihez képest, de miért? A vidéken korán bevették a fiatalokat a munkába, és rengeteg időt töltöttek kint. Tehát a játékaik is olyanok voltak, amik össze voltak kötve a mozgásra. Mi történt ma? Megfordult ez a helyzet, mert a városok felszereltsége, a lehetőségeik az úszodákkal, a tornatermekkel, a gymekkel lényegesen jobbak, mint a vidéké. Tehát a városi gyerek az elmegy, és edz, és tornázik, és valamilyen sportot csinál, a vidéki gyerek viszont már kilépett a paraszti létből, kilépett ezekből a munkákból, és hát ez a legutóbbi felmérés ezzel a döbbenetes adattal, hogy a fizikai állapota rosszabb a vidékieknek, ezen el kell gondolkodni. www.tanyaegyetem.hu Lendület a szabadság felé. Tudás, mely segít eligazodni az élelmiszer önellátás útvesztőibe, melyel számtalan kudarcot spórolhatsz meg. Folyamatosan bővülő videókkal. Minden előfizetőknek köszönjük szépen, hogy támogatta a fenntartható visszafejlődés itt Cegléden megvalósuló eszméjét. A magyar pásztorember társa a kuvasz volt, mert ugye a mudi az egy nagyon fiatal fajta. Persze. A komondor az tök jó, hogyha 10 éves korára nevét megtanulja. A fenékpusztai lelet az 1100 éves, a fenékpusztai leletből kijön a kuvasz egy az egyben. Csontváza. 1100 évről beszélünk. Amikor a kuvasz szétvált, az agvas a törökök kuvasza. És ez egy vérvonal volt. 8000 éve váltak szét. 8000 éve, még ezek együtt voltak, de 8000 éve szétválik a kuvasz meg az agvas. Mi jöttünk erre a kuvasszal, ők meg az agvassal maradtak ott, ahol vannak. Itt lehet látni, hogy ezzel a gáttal, amit útként használunk, egy másik tavat duzzasztottam föl. Tehát gyakorlatilag ebben a 15 hektáros tölcsérben, ami a völgy, van 3 darab nagyobb bacskató, és van olyan 5 darab pocsolya. De a lényeg az, hogy a víz ne menjen ki. Majd, ha az e fölötti tó megtellett, akkor jön a víz ide, ha ez a tó megtellett, akkor jön a víz ide, és de amikor ez a... Természetes átfolyással, így van. Ha majd ez a tó megtellett, akkor megy ki az alsó területek, de látja, hogy mi tömeg hal van itt. És a tavalyi aszályba is ezek a tavak ugyanígy megvoltak? Ugyanígy megvoltak, igen. Ez több mint két méter mély, rengeteg, hát ezeket a fákat, itt semmi nem volt. A Tiszából régen azt mondták, hogy ha vödörrel belemerítettek, mindig volt benn hal. Nekem innen jut eszembe. Igen. Mert hemzseg a hal. Igen, hát hogyha... Mondjuk ott nem félne bele egy vödörbe. Ha tényleg hagyjuk a természetet, nem kell más tenni, csak hagyjuk. Maga a Kárpát-Venence egy teljel mézzel folyó kánaán, de nézze, ez a fa, amit itt lát, vagy ezek a nyárfák, minden fa, amit itt lát, ezt mindent én ültettem már. Itt nem, semmilyen tó nem volt, semmilyen fák nem voltak, ez tényleg 35 év alatt jött létre,
És annyira hihetetlen, hogy ez csapadékvíz nekem. Úgy tűnik, mintha onnan egy kis patak folyna, és meg lenne duzzasztva. Nem volt itt. Én soha nem felejtem el, amikor itt kiástam egy hosszú árkot. 2 méter mély, 8 méter széles árok volt, ami teljesen száraz volt. És itt mentek el, azt mondom, minek ez a gödör? Hát mondom, majd ebbe víz lesz, ebből lesz egy tó. Ebbe sose lesz víz. Amikor tele volt vízzel, na mi lesz ezzel a tóval? Mondom, hal lesz be. Ebbe sose lesz. nem tudom, honnan vették, de te. És akkor elmagyarázták, hogy miért nem lesz itt hal, mert nem kap elég oxigén, meg nem tudom. Ezt ők nem tudják. Tehát ők ezeket a beszélgetéseket nem hallgatták végig, úgyhogy ők itt vígan élik az életüket. Milyen hal marad benn? Alapvetően a káráv marad meg benn, mert ezek mindent kibírnak, mindent túlélnek, és én meg iszonyatosan szeretem egy jó kis paprikás lisztbe. Varsákat helyezünk el, mert én életemben nem horgáztam még, nincs időm és türelmem és energiám hozzá. Varsába ki tudjuk szedni ezeket a halakat, és aztán ellátnak bennünket. A bivajok mennyi időt töltenek a vízbe, és bárhova bemehetnek, amelyikbe szeretnék? Hát tavasztól őszig, nagyjából. Olyanok, mint én, amikor ugye, a strandra jutok. Igen, ez a bubuluszarni. Ugye ez a kétféle bivaj van, van a kaffer bivaj, ami Afrika legveszedelmesebb vadja, és ez a vízi bivaj, amit Ázsiába szelítettek, és ez már az avarokkal jön, de igazán népszerűvé a török hódoltság teszi. Azt mondják, hogy a szegény ember tehene a bivaj, és igazából a szürke marhájénál másfélszerese vonó ereje a bivajnak, de nem, igen, de nem olyan szapora, mint a szürke, ezért a napszámos a bivajával nem tudott olyan, ugyanolyan árba menni, szántani, mint a szürke marhával, mert a szürke marha szaporább volt, mint a bivaj. Hiába húzott el nagyobb terhet, de ha vízfelületet látott, akkor bizony a cséplőgéppel együtt be tudott vonulni egy ilyen pocsolyába, úgyhogy onnan. Aztán, amikor itt kibugyborogta magát, állítólag azzal a lendülettel, hogy bement a cséplőgéppel együtt, szóval hihetetlen erőt képviselnek. Vissza a török hódoltságra a tejük miatt. Iszonyat megszerették ez a zsíros bivaj tej, ez a törökök által behozott kávéhoz nagyon jó volt, és ez indította el az egyetemben a kutatási területem az első PhD-vel még a bivaj tej is egy része volt, úgyhogy tudom, egy afrikai kapcsolattal csináltuk, mert Afrikában üzemszerűen fejik őket. Igen, igen. Régen itt volt az istálló, és ez volt az istállónak a bejárata. És nagyon érdekes volt, mert eltűnődtem rajta, olyan jó ez a galambtusz, kéne hozni ide galambokat. És ahogy így tűnődtem, egyszer csak egy macska kidugta a fejét ott. Akkor ez meg azt mondtam, hogy jó, akkor ezen ne törjük a fejünket tovább. Ott van egy kazak jurta. Annak az az érdekessége, hogy annak a vász szerkezete az több mint 180 éves, és a mándoki kongur örökségével került be Magyarországra. De egy olyan 25 éve vásároltam meg, és azóta áll azon a szent helyen. Mert a völgy belsejében van a szabadtéri lovasíjász pálya, illetve itt látunk egy 60 méterszel 30 méteres kinti lovardát. A völgy belseje az a rész, amiben gyakorlatilag nem nyúltunk be, nem hoztunk létre épületeket, és hogyha a völgy belsejében vagyunk, akkor térben, időben bárhova képzelhetjük magunkat. Ott jött létre a lovasíjászat a 20. század végén. És az volt az a völgy, ahol elkezdődött ez az egész. Így van. 130 darab csirkénből 30 darabot hagytak a ragadozó madarak, és itt már gyakorlatilag egy leszálló pálya volt. Reggel, amikor jöttem kinyitni a tyúkudvart, már ott ültek a fákon, és már mutatták, hogy... Ajaj, igen. Na most itt van ez a kis tavacska. Az a csapadék, ami leesik erre területre, ez egy 100 méterszer 30 méteres terület, ami le van hálóval fedve. Mindaz a csapadék, ami leesik, ez ebbe a tóba van megfogva, tele van rakva vízinövénnyel. A vízinövények szűrik meg tökéletesen a vizet, és teszik ilyen tisztává, és ebből isznak a tyúkok. A magyar fajták van a fehér, van a sárga, a kendermagos, a kopasznyakú, és ez a fogolyszínű. Nekem ez a fogolyszínű nagyon tetszik, úgyhogy én a fogolyszínű mellett döntöttem, ami bennünket ellát hússal és tojással, tehát egy a napi 30 tojást szedünk össze. Ebből a jószágállományból tökéletesen bőséggel ellátva a családot. A vízzel való gazdálkodást és a vízenellátást itt kellene bemutatni és tanítani, mert úgy gondolom, hogy ez egy nagyon hiteles példája ennek. Így van. Na most ott lent agyagos a talaj, és azokkal a gátakkal meg tudtam fogni. Itt homokos a talaj, de ide beletettem egy fóliát, és a fólia fogja meg a vizet. Mert itt a homok az pillanatok alatt elinne. Így van, tehát mindenütt meg lehet oldani, most már vannak technológiák,
De az, hogy nekem nem kell itatni az állatot. Na most azért gondoljon bele, hogy itt mi tömege. Van 12 ló, 2 bivaj, 2 szürke marha, vannak a kutyák, a vaddisznó, majd azzal is fogunk találkozni. 100 darab liba, 100 darab tyúk. Na most itt ha csak azt veszem ki, hogy én nem itatok, már mekkora munka. Több órát és forrónapot. Mekkora munka. Nagyjából a 12 ló, plusz még a tehenek és a bértartatlók itatása minden nap egy óra. Igen, itt nincs. Na most mit csinálok télen? Föltöröm a jeget, mert télen léket kell nekik vágni. Föltöröm a léket, és a légből visszák. Amire oda kell figyelni, hogy a vízi meg a kapirgáló az ne legyen együtt. Össze tudják fertőzni egymást. Ugye nyilván van a régi világban ezek együtt voltak, de szerintem immunizálták már egymást egy idő után. Mert hogyha most behoznám ide a kacsákat vagy a libákat, azok ugye belepiszkítanak a vízbe, a kapirgáló megissza, és át tudják fertőzni egymást úgy, hogy ki tudnak pusztítani egy állományt. Nálam ez le van különítve. De ez a háló és ez a kerítés ez lehetővé tette azt, hogy teljesen a saját életüket éljék, hiszen ők hát a liba legelő állat. Tehát az a 100 liba, az óriási területet legelre, rengeteg füvet teszik meg, a tyúkok is. Nyilvánvalóan ez a nagy füves terület, ez le van mulcsozva, évente 4-5-ször, ahhoz, hogy ez így nézzen ki. Parancsol. Köszönöm szépen. Az egész völgyben olyan jó párás illat van. Igen, de ezenek a rengeteg víznek köszönhető, amit megfogunk. És nyilvánvalóan, hogyha ez a folyamat elindul, akkor már a vízi állatok, a vízi növények, a halak megjelennek. De például ezeket a magaságyásokat, ezeket a tóból öntözöm. Le van telepítve egy szivattyú, innét föl tudom kapcsolni a szivattyút föntről, és akkor megtudjuk, a lényeg az, hogy állott tóvízből kapja a vizet. És itt is egy külön tó van a kertben. És itt is van egy kis tó, igen. Szőlő. Az egy japán zsúrló, annak az a története, hogy egy ilyen marékkal volt. Ekkora. Igen. És a feleségem fogta, hogy télen nem maradjon ott, a fene tudja, mi lesz vele, beteszi ide magasságy, és fölrobban gyakorlatilag. Csak eddig még nem volt szívünk kiszedni, olyan szép, de ott nagyon, nagyon megvetette a lábát. Itt is van egy kis tavacska, ezekkel a kolyokkal. Télen is itt vannak ki? Itt vannak télen. Másfél méter a közepe, tehát ja, gyönyörűen le tud vermelni, és én be tudok rakni egy levegőztetőt, ami naponta 1-2 órára be van kapcsolva. Hát ez egy édenkert. Látom, ez szó szerint. Igen. Banánfa, igen. Hát de most nézzük meg ezt a mocsári hibiszkuszt. Tehát most itt gyakorlatilag ez egész évben egy csoda. Ez egész évben egy csoda. És hát ez a feleségem birodalma, itt azok vannak, amit ő nagyon szeret. Én imádom a bambuszt, tehát igen. Egy bambusz sövénnyel van körbe véve a terület, gyökércsapdával természetesen, mert itt már elindult volna. Szőlő, van 8 darab ilyen magaságyás, ami bennünket tavasztól őszik. Tehát beszélgettünk itt az önellátásról, az önellátásra mi szerintem föl vagyunk készülve, de nem vagyunk önellátóak, mert mi bemegyünk vásárolni is. De tavasztól őszig meg vagyunk. De tavasztól őszig használjuk a magaságyásokat, tehát én 60 fölött már mindenkinek magaságyást javasolok, mert ez egy élmény, tehát itt nagyon egyszerű ültetni, gazolni. Ennek a magaságyásnak az alsó egyharmada az fa, aprított fa. Így van, aprított fa. A következő egyharmad ilyen nagyon jó érett istálló trágya, és a felső rész gyakorlatilag a termőtalaj, de egyszerűen fölrobbannak a növények ebben. Engem az nagyon érdekel, mert nem sértő, hogy önök kijönnek, és azokon a napokon, amikor itt ez az otthonukként funkcionál, és nem mondjuk nyílt nap vagy rendezvény van, akkor itt kertészkednek, honaljázzák a paradicsomot, és tehát ezt önök végzik, vagy van erre segítség? Nézze, ez hatalmas munka, amit... A rendszer, igen, hatalmas munka, viszont elképesztő jó logisztikai rendszer van, nagyon jó az infrastruktúra, tehát én mindent úgy építek föl, hogy azt mi fönn tudjuk tartani. Tehát külön napszámos meg ilyesmit nincs, viszont ugye egy nagyon nagy közösség van, és akik jönnek lovasiász edzésre, azok kicsit nyírnak füvet, kicsit vágnak fát, kicsit takarítanak. Most láttunk egy tanítványt innét elmenni, mielőtt elment, kitakarította az istáló. Tehát gyakorlatilag én úgy építettem föl a rendszert, hogyha itt egy teremtett lélek nincs, akkor is mindent meg tudunk csinálni, de gyakorlatilag tanítványok vannak. Amikor én az angol király udvarba bemutatóztam, és kezdtem megismerkedni a windsori emberekkel, akkor egy idő után néhány mondatból kiderült, hogy
mindenki egy 007-es ügynök, aki nyugdíjba ment. Tehát az angol királyi család környezetében csak olyan lojális tengerészgyalogosok, több generációs katonacsalád van, és nagyon egyszerű dolgokban gondolkodjunk, aki a füvet nyírja, aki a rendezvényen a jegyet szedi, aki ott kertészkedik. És ez egy nagyon fontos dolog, az én környezetemben csak lovasijászok vannak. Tehát itt nincs olyan ember, aki kívülről kerül be, a cégvezető lovasijász, a titkárnőm lovasijász, aki itt van, most van egy bentlakásos tanítvány lovasijász, tehát aki bejön a kertembe, az lovasijász, ugyanis nagyon fontos az, hogy mi félszavakból értjük egymást, a szavaknak azonos jelentése van, és egy közösséget alkotunk. Tehát egy külső ember, ugye most itt beszélgettünk erről a kultúráról, annak mire elmagyarázza az, hogy ez miért van így. Tehát most azért gondolom, hogy találkozott ezzel a szituációval. Egyáltalán egy ilyen tanyára ember találni. Tehát aki úgy képzeli el, hogy fölépít valami ilyet, aztán majd valami az napszámot... ez egy illúzió. Arról viszont fontos, ezért fontos erről beszélni, mert 10 elképzelő városból kiköltözőből 8 legalább ilyen. Hogy elképzel, aki hogy ott lesz valaki el, hogy majd alkalmazottakkal, meg napszámosokkal csináltatja, és arra jönnek rá, hogy soha nem megy. Nem, persze nem fog menni. És egyre inkább nem az övé, mert nem akkor lehet csinál, amit el tudnál. Rózsa Péter, közös jó barátunk. Te Péterkém, 30 éve mennyi málnát szedett le egy napszámos? Hát 100 kilót leszedett. És most mennyit szed le? 20-at. Érti ezt? Ezt nem hallottam, de ez nagyon... Hát kérdezze meg. Tehát aki régebb óta benn van a parasztigazdaság vagy az iparban, nálam is megfigyelhető az, hogy itt 3 évtized alatt nem a felére csökkent a teljesítmény. Le kell szedni. Mit érti? Gondol, hogy mi ennek az oka? Hát szerintem egyre beszűkül a komfortzóna. Tehát egy beszűkülő komfortzónáról van szó, alapvetően egy kényelmes életről. Hát nézze, az én életemben emlékszem rá, amikor bevezették a villanyt. Emlékszem rá, amikor a vizet bevezették. Pottyantós vécénk volt. Kimertük a szart minden évben ősszel. Kihordtuk. És én külvárosi gyerek vagyok, tehát kaposvári születésű. Egy rövid időt éltem Balatonbogláron, tehát én nem egy tanyáról beszélek, a külvárosról beszélek. A pottyantós vécéről. És amikor bevezették a vizet, és megjelent az angol vécé, emlékszem rá, amikor a televízió megjelent, emlékszem rá, a vízhálózatta ugye megjelent a mosógép, megjelent a televízióban még egy csatorna, tehát ez már 2 csatornát lehetett nézni, és aztán én már hosszú várakozás után ugyan, de egy Trabantot tudtam vásárolni, tehát az én életem az egy folyamatos fölfelé haladás. Nem beszélek most a virtuális térnek a megjelenéséről, a mobiltelefonokra, a telefon se volt, nem vagy mobiltelefon, most ez a legtermészetesebb dolog, hogy bárhol elérhetőek vagyunk. És ez az én életem. Tehát én 63 éves ember vagyok, ez az én életemben történt meg, ezt én láttam. Ahogy a döngölt padló volt, cementlap lett, ahogy a víz megjelent. Nézze, ez ahogy él ma a világ, ez nem egy fenntartható állapot. Európa tököllődte magát ezzel az ukrán helyzettel. Lehet érzékelni azt, hogy a következő generáció már lefele fog menni. Tehát én az a generáció vagyok, aki folyamatosan fölfelé ment, és egzisztencia, nagyon hozzáteszem, komoly munkával. Tehát mindaz, amit itt lát, munkából jött létre, és 35 év alatt jött létre, de létrejött. Igen. Ezt mi meg tudtuk csinálni. Nagy kérdés az, hogy a bennünket következő generáció ezt hogy fogja megélni, a mindig kevesebbet. Azért vannak olyan félelmeim, de nem muszáj belemennünk, hogy nem biztos, hogy ez kevesebb lesz. Én, ahogy látom, és amire én a szavazatomat tettem, az, hogy a mesterséges intelligencia ipari forradalma fog most jönni, egy hasonlóan nagy, hanem még nagyobb ugrással, aminek viszont lesz olyan következménye, hogy a normákat vakon követő tömeg, az nem biztos, hogy kívánatos lesz, mondjuk. Nézze, amit én látok, és ezt a folyamatot mindenki érzékeli, hogy a virtuális tér lesz a menekülő útvonal. Már most is az, sajnos. Tehát nem ezt az irányt választják, mert ahhoz, hogy ezt válassza ezt az irányt, ahhoz ki kell lépni a komfortzónájából. Egy komfortzónából való kilépés, az egy komoly terhet jelent egy ember számára. Hozzá vagyok valamilyen szokva, ennyi dolgozok, ennyi, Na most ahhoz, hogy én ebből kilépjek, azt az áldozatot nagyon, nagyon kevesen vállalják. A virtuális tér viszont kínálja ezeket a kiskapukat, kínálja a lehetőséget, hogy hát nem hogy a komfortzónában, hanem még egy szűkebb komfortzónában, de kinyitom a világot. Na, a számára,
és a virtuális téren keresztül azt az illúziót adom, hogy bárhova el tud jutni. Természetesen egy illúzió lesz. Én biztos vagyok benne, hogy az imént említett mesterséges intelligenciának ebben az illúzióban nagyobb szerepe lesz. Ha megnézzük azt, hogy milyen kihívásokkal néz szembe az egyén a 21. században, akkor itt hány gyereke van? Kettő. Nekem három gyerekem van. A nagy kérdés az, hogy én ezeket a gyerekeket mire nevelem. Én nem tudom szembe nevelni a trendivel. Ha én szembe nevelem a gyerekemet a trendivel, akkor az osztály ki fogja közösíteni. Tehát, hogyha egyszer minden iskolában cukrozott üdítőitalok, minden iskolában trash food automaták vannak, akkor ezt a gyerekek használják. Ha minden gyereknek van mobiltelefonja, és én nem adok az enyém kezébe, ki fogják közösíteni. Tehát egy nagyon nagy kihívás a 21. században egy normális gyereket fölnevelni. De én esetleg megtiltom a telefon használatát, de azok a tech cégek, akik ezeket a telefonokat létrehozzák, azok a tech cégek, akik milliárdokat költenek pszichológusokra, milliárdokat költenek technológiákra, hogy beszippantsa ezeket a gyerekeket, ezekkel szembe aránytalan az én személyes föllépésem, érti? Tehát egy aránytalan hadviselés. Tehát gyakorlatilag itt a T-72-esre vagy a Leopardra lövünk csúzlival, ezek vagyunk mi. Így néz ki. A mérleg másik nyelve, amin én mindig gondolkozom, hogy az élelmiszer önellátásnak a legideálisabb helyszíne lenni, és csak élelmiszerről beszélek, tehát csak egy kis szegmensről, az a több generációs család. A több generációs családért akkor tudom a legtöbbet tenni, hogyha sikerül úgy felnevelnem a gyermekemet, hogy ő szabad akaratából azt választja, hogy ott marad a birtokon, ott alapítja meg a családját, és nagyjából együtt látjuk el az élelmiszer önellátás mindennapi feladatait. Ki a korosztály szerint. És itt jön a nagy kérdés, hogyha én elveszem a mobiltelefont, elveszem azokat a lehetőségeket, amiket e világ és az iskola és a társadalom tálcán kínál, akkor ez valószínűleg egy olyan sérülés lesz az ő gyerekkorába felém, ami miatt ő egész biztos, hogy nem ki fog választani. Farolni. Igen. Ki fog farolni. Tehát egy aranyközéputat megtalálni, nem tudom, hogy hogy kell, de nagyon remélem, hogy amikor majd olyan régóta leszek fiatal én is, mint most ő, akkor már hiteles és önazonos választathatok. Nézze, megmondom, hogy mit lehet csinálni. A család önmagába kevés. Én ezért hiszek a közösségekben, mert azt látjuk, hogy a Titanic süllyed. De vannak mentőcsónakok. És ezek a mentőcsónakok a jelen világban a kis közösségek. Tehát az, amin ön dolgozik, vagy az, amin én dolgozok. Tehát hova kerül ki az én gyerekem? Nem a világba kerül ki, hanem a következő lépcső az a közösség, aminek én is a tagja vagyok. Érti? Na most ezek a kis pufferzónák, ezek már olyan védelmet és felületet biztosítanak számukra, amik adott esetben egy védettséget jelenthetnek, vagy pedig az immunrendszerüket tudják erősíteni. Mindig az a döntés számít, amit majd ő fog dönteni. Tehát nem az számít, hogy én hogy döntem. Mert én hozhatok olyan döntést, hogy nincs telefon. Hozhatok olyan döntést, hogy nem iszol cukrot, nem eszel csokit, nem eszel. Az én szüleimnek nem voltak ilyen kihívásai. Nem volt. Igen. Tehát nem kiabált rám apám, hogy csukd be hűtőszekrény ajtót, és ne vegyék ki több jégkrémet, mert se hűtőszekrény, se jégkrém nem volt. Ittuk a kútvizet. Tehát nem küzdöttek a szülők, hogy tedd le azt a mobilt, vagy álljál föl az izért, ami egész egyszerűen nem volt. Nekünk a szüleink nagy kihívása az volt, hogy hogy tudom elérni, hogy a gyerekem sötét eléskor hazamegyek. Így van. Tehát a nagy botrányok nem abból voltak, hogy álljál föl a számítógép elé és menjél ki, hanem azért vitatkoztak velünk. Hát most ez egy új kihívás, nem vagyok elég okos. Nem vagyok elég okos. Abban reménykedem, hogy az a közösség, aminek én a tagja vagyok, az a közösség erősíti meg az én gyerekeimet abban az értékrendbe, amit követünk, és talán majd tovább tudja élni. De amit elmondott, a generációk együttélése. Na most a nagy kérdés az, hogy mennyire volt ez kényszer, és mennyire csinálták ezt önszántukból. Én azt mondom, hogy egy kényszer volt, és a kényszer olyan gazdaságosságot, olyan jól fölépítettséget hozott az életükbe, hogy mit csináltak az öregasszonyok télen? Mákot válogattak, tollat fosztottak, kukoricát koboztak. Hogy csinálták? Mentek házról házra. És én emlékszem, kisgyerekként ott ültem a hokedlin, és jöttek a nagymamák, és fogták a tollat, és fosztották, és fogták a kukoricát, és kobozták, és közben pletykáltak. Ment a beszélgetés.
ez így zajlott. Tehát a mai világban ezeket nem volt tévé. Tehát, hogy amikor megjelent a tévé, nagyon érdekes volt, mert nekünk volt tévénk, akkor kis hokedlikkel jöttek. És mit néztünk? A Táncdal Fesztivált. Nosztalgiázunk itt. Na, tehát minden generációnak azt gondolom megvan a kihívása. Titanic süllyed, mentőcsónakok rendelkezésünkre állnak, soha ne felejtsük el, hogy ki volt az a hajó, aki felvette a Kárpátia. Tehát van még itt remény. Építészetileg, amit itt látunk, két kiváló Makovesz tanítványnak a munkája, Sziklai Ákos gondolatait tükrözi vissza, illetve a házam, aki Grácz Antalnak a tervei alapján készült el. Hát ez a ház 25 éve áll ezen a helyen, és mondjuk ez a kis tér, ez pedig olyan 10-12 éve. Ez a lovakterem. Jutom a... Karácsonyon. Ez a... Ez gyönyörű szép, és milyen világos. Amikor bejöttünk, azt gondoltam, hogy majd... De szinte itt világosabban, mint odakint. Igen, a jurta szimbólum. Mi azt a szót használjuk, hogy mennyezet. Nem azt mondjuk, hogy ceiling vagy plafon, hanem mennyezet, hiszen a jurtából a mennyboltot látták őseink, és ahhoz, hogy egy ilyen meghittebb belső teret hozzak létre, ez a megvilágítás ez tökéletesen alkalmas, hiszen ahogy mondtam, két évente találkozik itt a világ lovasi jászatának a vezetősége, illetve évente kétszer ülnek le a magyar vezetők itt megbeszélésre, és beszéljük meg a világ dolgait, tehát lassan kinőjük, ez most már tizenvalány éve funkcionál ez a helyiség, de lassan ki fogjuk nőni, mert a közösség egyre nagyobb. Az, amiket itt látunk, így van, itt nincsenek dísztárgyak, ezek mind használati tárgyak, és ezeknek a használati tárgyaknak a jelentős része az nem tökéletesen passzol a korba, viszont feltételezhetően a népvándorlás kori harcosokat ilyen vértek és lószerszámok díszítették a lovát. Amiről tudjuk egy az egyben, hogy így nézett ki, az a lemezvért, mert azok a lemez darabkák egy 8. századi harcos sírjából kerültek elő, és a lemez darabkák alapján lett rekonstruálva maga a lemezvért, illetve hasonló módon készült el az a sisak. A honfoglaláskori íj, a honfogláskori szabja, ezek a ruházatok, a lószerszámok, ezek mind használatban vannak, hogyha a filmet forgatunk, vagy egy komolyabb bemutatót tartunk, akkor a lovakat felöltöztetjük. Ez fejvért gyakorlatilag, hát ez a ló védelmét jelentette. Nyilvánvalóan egy nomád harcos számára a bőrök nagy mennyiségben elérhetőek voltak, és ezt használták is, tehát ezt kerültek elő. Hun harcosok jégbe fagyva, ahol ez a pikkely páncél megmaradt, és aztán ahogy megjelent az acél, ezeket lecserélték lemezvértekre, és akkor megjelenik lassan a középkori lemezlovas, akit már nagyon komoly páncél véd, de ezek még ilyen könnyű fegyverzetnek, könnyű páncélzatnak számítottak. Nekünk van egy könnyű bőrből elkészített ehhez hasonló rendszer, tehát nagyon sok mindent pakolunk a lóra, miután az eredeti páncélzat rákerül. Hát ezt csikókora óta kell nevelgetni, tanítgatni, hogy ezt megszokja, egyáltalán egy zörgő tegez. Tehát föl lehet szerszámozni, föl lehet pakolni, de nagyon, nagyon hosszas, körültekintő munkát igényel, mert hogyha egyszer befejel a ló, tehát lassan, mert sietek. Igen. Tehát ott szépen, fokozatosan mindig egy picit lépek előre a lónál, és ne legyen az, hogy besokkol. Ott van az a három szó, amit én nagyon fontosnak tartok. Ugye beszélgettünk arról, hogy került ez ki a világba. Hogyha azt a három szót, a szakma, a becsület és az elegancia magunkénak érezzük, és megteszünk mindent annak érdekében, hogy mindegyik magas szinten jelenjen meg, akkor véleményem szerint követendő példát tudunk nyújtani a világ számára. És a szakmaiság, a becsület és az elegancián keresztül egy példát tudunk mutatni, és a világ egyszerűen elkezdi másolni azt, amit lát. Minden közösségnek kellene, hogy legyen egy közös közösség, annak kell, hogy legyen egy közös gondolata. Ettől közösség, hogy van egy közös gondolat, te közé a közös gondolat körül épül, és tudom azt, hogy ön körül épült már egy közösség, ott is megvannak azok a közös gondolatok, és ezek nagyon fontosak. Ezek teszik lehetővé, hogy mi a kint és a bent. Tehát a kintet és a bentet, azt nagyon fontos meghatározni, hogy mikor kerül valaki be a közösségbe, és mi az, amitől kikerül egy közösségbe. Ez pedig talán a közös értékeken múlik.
Mindenképpen úgy gondolom, hogy múlik egy magon. Hogyha megfigyeljük a hópihét, akkor az úgy jön létre, hogy egy kis porszem köré kezd kristályosodni a víz. Ha megnézzük a műhót, az egy ilyen bleh, azt így kifújja a gép. És hogyha a hópihét nézzük, akkor nincs két egyforma hópihe, és valami elképesztő, gyönyörű kristályszerkezetet mutat. A műhó meg egy bleh, amit a gép kifúj. Na most a közösségeknek is az alapja az a kis porszem, az a lebegő kis kristály, ami köré elkezd épülni, és minden közösségnek az alapja egy olyan ember, aki köré épül a közösség. Ön köré épül. Tehát milyen lesz a közösség, mint ön? Nézze, tehát amikor azt mondja, hogy lovas, hogy hülye ez a ló, hát persze, mert hülye a gazdája. Azt tudnunk kell, és ezzel van egy alapszabály, hogy 100 lóból azért mindig van egy hülye. És tudnunk kell, hogy 100 lovasban mindig van egy normális. Tehát az, hogy önnek a környezete hogy néz ki, hát úgy néz ki, ahogy ön. Hogyha ön létrehoz egy közösséget, az hogy néz ki? Hát úgy néz ki, ahogy ön. És mindig azt szoktam mondani, amikor kiképzek egy lovat, hogy ebben a lóban ott az összes erényem és ott összes hibám bent van. Azt ott föl lehet fedezni. Azért értem, én alapvetően nem vagyok lovas ember, a feleségem az, én így kerültem kapcsolatba lovakkal, de sólymászom. És az a madár, amikor mindent leveszünk róla és elengedjük, minden nap, minden reptetés, választás, szabad élet, párválás, vagy a mi kapcsolatunk és a kesztyű között. És ugyanezen az elveken működik, talán azt gondolom, hogy ezért értem, amikor a lovakat tükörként hozza a gazdáik elé. Nem is lehet másképp nyúlni a természethez. Én azt gondolom, hogy a gazda szeme izlalja a jószágot. Gyakorlatilag egy kicsit ezekkel az elvekkel szembefordult a világ rosszul. Világban vannak a viták, hogy diktatúra vagy demokrácia, tehát hogy keresik azt, hogy mi a megfelelő irányítás. Igazából egy jó közösségre három alapelv érvényes, egy autoriter, egy diktatórikus irányítás, egy demokratikus és egy laissez-faire. Most egy jó közösség mind a hármat tartalmazza. Ugyanis vannak olyan kérdések, amiben nincs demokrácia, amikor a vezető megmondja, hogy ezt tegye oda. Van egy olyan rész, amikor demokratikusan leülünk és átbeszéljük azt, hogy merre menjünk. És a legmagasabb szintet én ezt a laissez-faire-t, hogy mindenki tegye azt, amit akar, ez azon a szinten jön be, amikor már mindenki magáévá tette az értékeket, és magára tudok hagyni. Mondjuk egy alkalmazottat magára tudok hagyni, és azt mondom, hogy mi az, amit el kell végezzek? Hát, amit jónak lát, és az attól a legjobb lesz. Ezt nem tudom se diktatórikusan, se demokratikusan ilyen magas szintre emelni. Tehát egy közösségben mind a három alapelv ott van, és amikor visítanak, hogy most van egy autoriter irányítás, attól nem kell megijedni, mert van, amit csak így lehet megcsinálni. Aztán ne ragadjunk ebbe bele, mert van, amikor le kell ülni, össze kell dugni a fejünket, és demokratikus döntést kell hozni. De ennek a legmagasabb szintje az, amikor tegye azt, amit jónak lát, és a dolgok a helyükre kerülnek. A Fenntartható Visszafejlődés YouTube csatornával az a célunk, hogy bemutassuk, hogy van egy másik élet, melyben igazán kiteljesedhetsz. Tanya Egyetemmel pedig az a célunk, hogy azokat, akik erre az útra rálépnek, tudjuk azzal az információval és tudásanyaggal támogatni, ami ahhoz kell, hogy ezt az életet sikeresen tudják élni, ne kelljen végigmenni azokon a problémákon és azokon a nehézségeken, amiken az elején nekünk végig kellett mennünk.